24 órás nyelőcső pH impedancia vizsgálat a reflux diagnosztikájának aranystandardja. A régióban csak a Villa Medici magánrendelő és diagnosztikai komplexumban elérhető ez a vizsgálat, amely szemben a konvencionálisan használt 24 órás pH méréssel 10 refluxos betegből 9-et képes kiemelni, a 24 órás pH mérés csupán csak 6 beteget emel ki. A vizsgálat során egy vékony katétert vezetünk le a beteg orrán keresztül a nyelőcsövébe. Ez a katéter 24 órán keresztül a beteg nyelőcsövébe marad. A katéter egy vevő egységbe van csatlakoztatva, ami rögzíti az impedancia és pH értékeket. A készülék képes arra, hogy kimutassa, hogy folyadék, gáz vagy szilárd halmazállapotú anyag áramlik-e a nyelőcsőben, meg tudja határozni a bólus clearance értéket, ez az az érték, hogy milyen gyorsan továbbítja a nyelőcső a lenyelt, vagy a gyomor felől visszaáramlott tartalmat, és eközben információt ad arról, hogy ennek milyen a pH értéke. A beteg, miután a nyelőcsövébe a pH impedancia mérőt elhelyeztük, a készüléken jelzi aktuális tünetét, és a tünetjelzéshez képest a kiértékelés során elemezzük azt, hogy a tünetnek van-e kapcsolata visszaáramlással, amely a gyomor felől érkezett föl a nyelőcsőbe, vagyis reflux provokálta a betegnek a tüneteit. Alkalmas továbbá aerofágia kimutatására és bizonyos nem szíveredetű mellkasi fájdalom esetén, amennyiben mozgászavar vagy úgynevezett retenció, elakadás provokálja a tüneteket, a retenció kimutatására.